Hello, srácok, szevasztok, üdv mindenkinek, kellemes, ugyanakkor borús napot kívánok mindannyiótoknak, mármint, hogy nem én kívánom, hanem ez van. Én üdvözöllek benneteket. Szevasz, Bappé, Martin, Veldurf, Gretu, Máté, Csabex, Kéti, Susi, szevasztok, még egyszer üdvözlök mindenkit. Folytatjuk ma megint egész nap, ahogy erőmből meg időmből telik, a Final Fantasy 16-ot, mert ahogy mindig, minden egyes Final Fantasy adás elején elmondom, még mindig csodálatos a játék, és nincs vele bírás, és rendkívül izgalmas, és a legutóbbi streamben is olyan brutál jelenetek voltak, hogy sikítva hánytunk a teherautóról, hogy egy klasszikust idézzek nektek, úgyhogy ma csapatjuk tovább. Hogyha emlékeztek, ott hagytuk abba, hogy sivatagi misszióban vagyunk a homokosok földjén, megpróbáljuk felderíteni az ottani viszonyokat, ugye a titánt kimenekítették, úgyhogy a nyomait keressük, de elvileg még nem megyünk rá a következő kristályra, csupán megpróbáljuk lenyomozni itt a politikai hovatartozásokat, hogy kimentette meg a titánt és miért, bár nagyon egyértelműnek tűnik, hogy a keleti királyság a Barnabás királyékkal kézenfogva volt az elkövető, de na, nagyon kíváncsi vagyok, úgyhogy csapatjuk tovább. Hogy érzed magad? Kérdezi Nettus, köszönöm szépen, egy ilyen szép nagy bögre tejával érkeztem ma, egy ilyen 75 kg mézet raktam bele, úgyhogy igyekszem, fáj a torkom, meg folyik az orrom, nem tudom most, hogy allergia vagy megfázás, de ezen nem szoktam hisztizni, úgyhogy talán életben maradok, tartós tejet nem veszek, de semmi komoly, úgyhogy meg vagyok, srácok. Köszönöm szépen, köszönöm, ennél nagyobb bajom sose legyen. Köszönöm a támogatásokat ma is, nagyon aranyosak vagytok. NZY, Priscilla, Traffordgeri, Dedály, Műanyag Pistibá, üdvít szerény közösségünkben, Adri, Csaba, Lacika, nektek is nagyon szépen köszönöm. Laci, az egy 3 év, hogyha jól számolok matematikailag. Nagyon szépen köszönöm, srácok. Továbbra se felejtsétek el, és most a VOD nézőknek is felhívom erre a figyelmét, hogy ezen a héten moderátor hét van, azaz a PayPal-en érkező donációk, önkéntes felajánlások mind-mind az utolsó forintig a moderátorok között lesznek szétosztva, hogyha ti is szeretnétek segíteni, és módotokban áll az ő önkéntes, ingyenes munkájukat támogatni, akár egy apró pár forintos felajánlással, kérlek szépen, hogy tegyétek meg. Köszi. Próbáljuk így szupportálni azért az ő idegrendszerüket, hogy ezek az adások jól teljenek, és ne én legyek idegbeteg, hanem ők. Fönn van a Nessaj.tv honlapon is ez a donáció beküldős tudsz, hogyha esetleg VOD nézőknek mondom, itt a Twitch-en, meg ott a támogatás gomb. Köszi! Mindemellett pedig ne felejtsétek el, hogy új hónap van, tehát új Prime jutalmak érkeztek, többek között a Baldur's Gate 2 amúgy benne van most a Prime-os ingyenes játékok között, úgyhogy akinek van Twitch Prime-ra, az gyűjtse be, akinek meg nincs Twitch Prime-ja, az szerezzen Twitch Prime-ot, mert olcsóbb, mint a sub, azt tudjátok nézni a The Boys-t például az Amazon videón, úgyhogy nyomassátok ezerrel. No, talán ennyi volt a közérdekű információk cunamia, bár biztos vagyok benne, hogy valami még van, amit elfelejtettem. Ja igen! Nagyjából 2 hónapja akarom nektek ezt elmesélni, de így 2 hónapja nem jutott eszembe. 2 hónapja zárult le a Legónak a kiválasztása, ahol a 10 000 szavazatot elért Legók közül kiválasztották, hogy melyikek készülnek el. Hogyha még emlékeztek, akkor tavaly egy kedves barátomnak gyűjtöttük a szavazatokat, hogy a cuki kis kutya parkja megvalósulhasson, és nem választották ki. Szóval nem lesz belőle sajnos Lego, a kutyafutiból nem választották ki, pedig 10 jelölt jutott be, szóval egész jó esély volt rá, de sajnos nem jött össze. De hogy nem, azért nem beszéltem eddig róla, hanem most, hát egy hónapja, vagy 2 hónapja kb. Dőlt el, szóval egész sokáig tartott ahhoz képest, hogy januárba értük el. De nem baj, ő így is nagyon boldog, és még egyszer nagyon-nagyon köszöni nektek. Úgyhogy ez egy jó kaland volt, hát sajnálom, hogy végül nem lett kiválasztva, de tök menő, hogy így egy magyar terv is bejutott oda, úgyhogy tök fasza volt. Hát no, oda se neki, megverjük a legósokat. Na, srácok, lányok, köszönöm a türelmeteket és a figyelmet, a megelőlegezett bizalmat. Nicike, jár a taps, köszi a moderátoroknak a felajánlást. Indítsuk a gameplayt, és folytassuk sivatagi kalandunkat Clive-val és az elképesztően humoros nagybátyóval.
Csapassuk a Final Fantasy 16-ot. Na, adjál tenyát. Úgy. Ez az. No, ott tartottunk ugye, hogy itt kipuhatolóztuk ebbe a faluba, hogy üzletelnek a katonák a kristályokkal, hogyha jól tudom, és szervezett a bátyó egy ilyen titkos találkozót a sivatagba, a semmi közepére, úgyhogy most ki kell menjünk oda, és akkor ott jól lerendezzük a banditákat, mert hogy itt a faluban volt egy ilyen nagyparaszt főni gyerek, egy ilyen Aladin, és akkor ugye az ő bizalmát kell elnyerjük, hogy ezt a kaput kinyissák nekünk, és tudjunk tovább menni a titán után. Csak sikerült összefoglaljam, itt tartunk. No, itt kell kimenjek, úgyhogy visszafele vesszük az irányt. Nem lehet csokobózni itt a falun belül, úgyhogy kénytelenek vagyunk gyalog menni. Csak nálam homályos a kép, kérdezi Pörkölt. Nem, itt nálunk a hang szokott homályos lenni. Ha a kép homályos, akkor nálad van sajnos a hiba, sajnálom. Jó. Csokobóra! Woohoo! Miért úgy hívjuk a csokobót, mint hogyha valami dögös lányt szólítanánk le az utcán? Na mindegy. Amúgy nem is erre kell menni, mert hülye vagyok. Na, szálljál le, haladjál, úgy, légy szíves. Jó van, reggel van, én tudom. VOD-nézőknek mondom, hogy tökre reggel van, nem este. Ott megyünk ki, köszönöm. Ne nézzél rám bután, csak megyünk a titán után. Majd robban a propán bután. Köszönöm, Veldurf. Na, pattanjál föl. Azt írtsuk ki a homoki viperákat. Csak ha már az egész játék Game of Thrones, akkor maradjunk szerepbe. Na, gáz! Mint a szél! Ó, hogy szalad a kis torgál, meg a kis nagybátyó is. Hát ennél jobb parti az életben nem kell. Dakarrallizunk itt, egyet fordulunk, kettőt, és már ott is vagyunk. Jó, hát annyira nincsen reggel, most már 10 óra van lassan, de az nekem reggel. Mármint, hogy nyilván nem ilyenkor kelek, de hogy nagyjából olyan délután 4-re indulnak be a rendszereim, és olyan este 6-ra fáradok el. Tehát, hogy alapvetően egy energikus, sportos gyerek vagyok. Na! Megjöttünk. Most már ne én sztorizzak, játék, hanem te mondjad, mi van. I'll take it from here. Ő bizniszelte le a találkozót, úgyhogy ő beszéljen. Igen. Nézd meg, ott a Met kristály kereskedés. Annyira nem dugták messzire a várostól. Hello? I was beginning to think you weren't coming, my lord. You've brought your contribution? All the silver and stones I could scrape together at such short notice? You brought the whole 500 talents. That was the price we agreed upon, yes? Yes? If you've no objections, I'd like to see the Jogi, crystal. megöljük őket, visszavesszük a pénzt. Right this way, my lord. Azt mi torgállal ott maradtunk hátul? Jó anyag. Not bad at all. You weren't lying about the clarity. But what of security? If I were to be stopped on the road, what guarantee have I that it wouldn't be seized as property of the Republic? Milyen okos kérdések. These crystals are no longer the property of the Republic. You're not buying from us. You're buying from them. Micsoda? And we have no more jurisdiction here than you, my lord. Na ácsi. Szóval azt mondta a csávó, hogy ezeket a kristályokat nem maguknak lopták, hanem nekik. Most ez melyik frakció? Ácsi. Ezek a valóediek. Akkor itt nem kis szövetség van, ők vitték el a titánt is, ugye? Aha. But we have ships, and will gladly deliver to a port of your choosing, now that our price has been met. Terekedés lesz, csak mondom. Royalists, eh? What brings you here? Why? To collect their share of Drake's Fang's blessing, of course.
Our nations are allies, and so they are entitled. Igen, hát ugye hivatalosan szövetséges a két nemzet, a homokiak meg a keletiek. Csak ugye a titán szövetkezet külön. And share the benefits. And now that these crystals are officially property of the kingdom of Waloed, we are duty bound not to interfere. Szóval gyakorlatilag lopják a saját nemzetük kristályát a keletieknek, mert jó pénzt kapnak érte. Tehát a saját országukat kirabolják exportra. Szépen vagyunk. My lord, what is the meaning of this? Bunyóidő! Double-crossing dogs. They're not here to do Na, business. egy kis bemelegítés. Kill them both. Ez az! Na, hogy volt ez a harcrendszer? Úgy volt, az működik. Nagyon jó. Azaz reptes kicsit. Nagyon jó. Felrizve. Jaj, de hiányoztatok. Úgy. Sőt, egy másik országig löktük. Bám! Ezt mellé ütöttem, nyugi. Ja, ez volt a váltás. Nyugi, még kicsit be vagyok rozsdálva. Na, még jönnek új enemik. Kiúr, várja, valaki hílel, haló. Ki hílelt? Ott hátul, ott van a paraszt. Neki hílel valaki, vagy ő akart hílelni? Jó. Intézve. Bam! Ez a titán erő amúgy eddig a legjobb, amit kaptunk. És közben Clive üvöltözik, mint egy idióta. Hát, mint ahogy egy titánnak kell. Jó, szerintem győztünk. Nem győztünk, nem még ott. Átrugdostuk őket a sivatag másik végébe, de vannak itt. Hello! Ja, ott a bátyó még harcol, nézd meg milyen lelkes. Pofon! Győze. Na! Hányan vagytok? Hát reggelig fogjuk nyomatni? Bam! Az kapott egy pocakos. Mi az a harci csokobók? Miért kell bántani szegény csokobókat? Csórik. Még az ultimat el se nyomtam. Na majd most. Oké. Visszaszereztem a rutinomat. Laca, nagyon szépen köszi a subgifteket a közösségnek, ahogy műanyag Pista, bár neked is nagyon köszi. F. Marty, Carterbeni köszi a donációt a moderátoroknak, és Petyusz köszi a fél évet. Milyen lendülettel rakta el. Wasn't too bad. How'd you like my performance, huh? I've often played the villain on the stage. I think I did the role justice. Don't you? Great. Nagyon ügyes voltál, nagybátyó. The battle scene was particularly thrilling. Itt az Aladdin. Such a shame you didn't have more of an audience, but perhaps that's for the best. How long have you been watching? Long enough to witness your uncle's sordid transaction. Végig figyelt minket a gyerek. Kurva idegesítő ez a csávó. Degrade himself so thoroughly. Buying one's way into the confidence of degenerates. This was the trouble you spoke of. The men of the rock taking crystals meant for the common folk and conspiring with the royalists. Igen, hát ez volt a nagy probléma, amit most feloldottunk, hogy ugye itt a helyi szikla katonák kilopták az emberek kristályait és eladták a Valóed királyságnak. Ezt akarta feloldani Aladdin. Until you two came along, that is. De hát így most feloldottuk, visszaszereztünk. Mindjárt felszáll egy repülőszőnyegre. Na, átengedsz a kapun? Well, we'd better get these crystals back to town. Jó, visszavisszük a kristályokat a faluba, a népnek, visszaloptuk.
De ugye tolvajtól lopni nem lopás. Ezek itt az út törvényei. És idővel később. Nyisd ki a kaput, az hagyj menjek a titán után. Clive. So, Sid the Second. Kiröhögött. Clive. I suppose it could have been worse. Mi nem tetszik a nevemben? Miért röhögött ki? Clive, you held up your end of the bargain, so I must do the same. To tell the truth, you've helped a little there too. And those left behind have been encouraged to look the other way. Thank you. Jó, And kinyitja a please allow me kaput. to cover your costs. You still have the purse I gave to the soldiers, I trust. Oh, dear. Was I really so obvious? Azt mondja neki a bátyó, hogy nyugodtan tartsd meg a pénzt, amit leloptál a katonák holttestéről. My name is not Greybeard. It is Lord Byron Rosfield. No, thank you very much, Greybeard. Köszi, szürke szakál. Wear this. Ja, most megkapjuk a kitűzőt itt is, amit mindenhol. Jó, ezzel átengednek. A sivatagi rózsa kitűző. Any friend of mine who sees you with it shall be a friend of yours. Thank you, Lubo. And please, feel free to send one of my stoluses back to your people. Tell them that Rosina Dalamil is back in bed with Sid. Ez az, újra a szövetségesünk lett Aladdin. Na jó. Üzenünk haza Hedwiggel. Omia Lostelan. Tuhisakelis. Amúgy csak most vettem észre, pedig már használtunk ilyen bagyot korábban is, hogy azért működik a postagalamb, vagy bagoly, mert van egy kristály a homlokába. Tehát ez ilyen e-bagoly, belerakták a Bluetooth chipet a homlokába, és úgy üzengetnek. Ötgés a bagoly. Janinak volt igaza. I'm trusting you, Sid. Or should I say, Clive? So be sure not to let me down. I have a reputation to uphold. Jó van, tetyák lettünk az Aladinnal. Na. Gondolom üzentünk haza a kicsimnek, meg a többieknek, hogy Well then, bejutottunk a Titán bázisára. Thank you. not at all. It was my pleasure. Come on, Uncle. Let's go. Let's go. Nagyon jó. Quest complete. 10 XP boldogság. Közi. Mindig egy kicsit följebb rakom a facecamot az ideálisnál. Na, nem fejezzük le Lubort most már, hogy megvan a kitűző, mert szövetségesünk lett, úgyhogy még hasznos lehet. Na, arra. Át a kapun. Plusz most már megnyílt ez a hub, és itt is lehet sidequestelni. Potter. Láttátok bal oldalt? Az egyik kereskedőt Potternek hívják. Lubo was true to his word. Na. Csókolom. Csak azt akartam megnézni, kedveském, hogy árul-e itten ilyen izét, mondja már, hogyan ilyen potiont. Potiont kérek szépen. Nem kell potion, tele vagyok. Csókolom, köszönöm. De jól néz ki itt ezek a sókipárolgott fehér sziklák. Ah, I'm not too late. What is it, Lubo? A question that I neglected to ask earlier. Igen. Where is it that you're bound? Hova megyünk, azt kérdezi. To finish Hugo Kupka. Just as I thought. Then allow me to share a secret. Elmond egy Drake's titkot. Fang is currently riddled with royalists. Ha. Talmeki and Walud are allies, and as you have seen, their soldiers work hand in glove. But no nation has ever before allowed a foreign army to make a barracks of its holiest of holies. Azt mondja Aladdin, hogy nem csak felszíni szövetségről van szó, konkrétan a Valoediek, a keleti királyság, Barnabás, avagy Odin, a lovas szörnyezet emberei, bevonultak konkrétan Drake's Fangbe, a titán otthonába. Szóval a szövetségük az annyira nyílt, hogy konkrétan saját bázist alapítottak itt. Not by choice, at least.
And there's more. My man on the inside of the Fang has failed to report for several days. I fear there may be more trouble lying in wait for you on the road ahead. Isn't there always? If you're determined to beard the lion's den, then promise me one thing. That you will enter via the mines. Azt mondja, hogy ha be akarunk hatolni a Titánnak a városába, akkor a bányákon keresztül menjünk. I've lost one Sid already. If I lose another, people will start to think me careless. I don't plan on dying. Not before Kupka does, anyway. Nyugi, nem fogunk halni, megoldjuk. Oké. Szóval betáboroztak a keletiek a Titán otthonába. Gyakorlatilag bekelebezik. Bekelebezik? Szép. Szóval bekebelezik a nemzetet. Nehéz szó. Igen, nem a csatornán keresztül hatolunk be, hanem a bányákon keresztül. Nagy a változatosság. Rohadt jól néz ki ez a besózott rész. A fehér sziklákkal. Tetszik nekem. Nyomd a gázt, Clive, nyomd a gázt. Vár minket egy boss fight. Befejezetlen ügyünk van a Titánnal, lássuk be. Még jobban kezeskednünk kell érte. Hát nem látom, hát kiég a kamera. Na muti, hogy néz ki, ahova megyünk? There it is. Drake's Fang. Oh. Hát az eddigi kristályhelyek látványosabbak voltak. Along with goodness knows how many guards, all on highest Az egy alert, rakás hegy. you'll need to keep your wits about you if you're to reach him. So be careful. I will, Uncle. Légy óvatos, mondja a nagybácsi. Before you go, Clive, allow me to apologize. Na, After what befell at Phoenix Gate and the crisis that followed in its wake, I fled. oh, I retreated to my counting house and danced attendance upon the vicereine in the hope it would bring me favor. bocsánatot kér, hogy a Főnix kapui eset után I betrayed my nation to save my skin, visszavonult, like the coward I am. és gyáván elbújt a várába. And I'm Hát sorry. igen, ő ugye nem lázadt föl, hanem titokba segítette csak a lázadást, miután elbukott a nemzetünk, és szégyelli magát. It's not too late, Clive. Rosaria is yours by right, and there are those that would help you to take it back. Viszont most arra buzdít, hogy szerezzük vissza az otthonunkat. I might already have done so, but that ship has sailed. You, however, Ő nem volt elég bátor hozzá, Forgive me, but I cannot. de azt mondja, mi lehetünk. I fight to build a new world now. De Clive-nak meg most nem ez a célja. A better world. Where men can live and die on their own terms. Nem az otthonunkat akarjuk megváltoztatni, hanem az egész világot. I was raised in a nation that strove to improve the plight of bearers. És felszabadítani a tetkósokat, az elnyomottakat. Itt most nem egy országért küzdünk, Only hanem a later did I világért. realize that spark of freedom did not arise by chance. A It was szabadságért. kindled by my father. You would see me follow in his footsteps. And that is exactly what I mean to do. Hogy apánk büszke legyen ránk. Not by ruling Rosaria, but by extending his ideals to the whole of the twins. Nem Rozáriát, nem az országunkat kell visszaállítani, hanem az ideológiáját kell kiterjeszteni. Live. Ez szép mondat volt. Though every soul in the realm may judge my actions heresy, I am certain my cause is just. you really are just like him, you know.
Thank you, Clive, for coming back to me. I am proud to call you nephew. Aww. Well then, this is where we must part ways. Wish me luck in convincing my Canvarian friend to share his considerable talents. Itt most elválnak I mean útjaim. to plunder his coffers and prove myself worthy of a place in your merry band. Megpróbál nekünk pénzt szerezni a lázadáshoz. My boy. Elmegy lootot farmolni az öreg. Go safely, uncle. Vigyázz magadra, nagybátyó. And you, nephew. Tökre nem kéne meghalnod egy ilyen We have megható much to pillanat catch up után. on, you and I. I shall expect you to regale me with the tales of all your adventures when next we meet. You can regale me too, Torgal. Hát ki a jó kutyúli. Na jó. Hát nyilván a nagybácsi sohasem tervezte, hogy behatol velünk I'm coming for you, Kupka. a titán bázisára, mert az egy kicsit túl nagy falat neki. Bár megígértük kicsimnek, meg Gavnak, hogy nem hatolunk be egyedül, és nem a kristályra megyünk, hanem csak lenyomozzuk Kupkát. De úgy nézem, ezt az ígéretet elfelejtettük, úgyhogy srácok, lányok! Irány a következő kristály. Drake's Fang! A sárkány foga. Az újabb anyakristály. Veszedelem Gaming, Rigazó, Kacsuszmami, Banaivig, Babu, Rin, Szablexa, Biszkucs, köszönöm srác. Szerintetek az írók hányszor nézték meg a Trónok harcán, mielőtt ez a játék elkészült? Semmi gond, Jamie. What has that gutter rat done to me? Ha mondjuk ütni lehet ezzel is. Én is így szoktam fifázni. Hé! Miért bántod a lányot? Szerintem haragszik ránk. Hugo, the table shan't hurt you any longer. He sought to humiliate me. Me! If you hadn't interfered, he would be dead. You truly believe you would have triumphed had the battle continued? Titan would have ground him into dust. And how would he have done that without his head? Shut up! You weren't strong enough, and you call yourself a dominant. Or rather... Ő a kapitánya a keleti királyság lovagjainak. És ő vitte el a titán. Harbard. Csicskét! Do you see, Hugo? You are weak. Fuck! But so long as that fire burns within you, there is still hope. Olvassuk el, hogy mit tudunk a fiatalemberről. Lord Harbard. Ő a Valoedi királyság seregeinek vezetője. Igen. Nagyon-nagyon hűséges a parancsnokához, a herceghez. Bár nem tudjuk ez mit jelent, de lenne egy tippem. És élvezi Barnabás király feltétlen bizalmát is. Oké. Vagy akkor lehet, hogy a királyra gondol, nem a herceg. Ja, de várjál, nem a herceg, az a... Igen, összekevertem. Szóval a királyhoz hűséges, a herceg az a császárság. Szóval ő a Barnabás királyhoz hűséges nagyon-nagyon. És ő evakuálta Kupkát, igen, amikor levágtuk a kezeit. There may yet be a way for you to Még így is összeszaladnak a szálak. Tell me, what must I do?
Please, I'll do anything. Just tell me. Csórikám, hogy megrogyott lelkileg. Könyörög. The heart. Hogy mondja meg neki, hogy mit tud tenni. A Mother Crystal's heart is the most concentrated source of ether in all creation. Perhaps you could take advantage of that. Of course, the crystal would not yield her blessing to any ordinary man. Azt mondja, be kell szopkodnia a kristály szívit. But then, you are no ordinary man, are you? Hát de akkor elpusztul, nem? Clive Rossfield stole your power, but others have Ahogy a suffered a kristály. similar fate, and still managed to find the strength to conjure their icon. Like Benedicta Harmon. Gyanús nekem ez a gyerek. Of the ether and gained a power beyond human understanding. She did. Olyan, mintha ez a gyerek is nem tudom, az ultimának dolgozna, vagy befolyásolva lenne. Mert most próbálja meggyőzni Kupkát arról, hogy szépen szopkodja magába a nagy kristálynak a szívét. Gyanús. És akkor legyőzhetetlen lesz. Meg ugye felmerül a kérdés, hogy a fenébe egy ilyen nyikhaj gyerek, hogy a fenébe gyomrozta meg a titánt, azt vitte el a vállán. Lehet, hogy az ő keze van az egész benediktás fejelküldésben is. Sanszos, hogy azt is Ultima szervezte. És gonosz a hangja is. Run along now, Hugo. You need only follow the light. Mythos is here. És ugye Mitosznak hívta Clive-ot. Igen. És megérezte, hogy itt van. Szóval fixen Ultima irányítja ezt a gyereket, vagy így valami köze van hozzá. Mert ugye csak ő hívta Mitosznak Clive-ot. You may leave everything to me, Your Majesty. Ott van, akkor ott vannak az ufók. Mondom? Akkor az ufóknak dolgozik a gyerek. Akkor nem Ultima, hanem így nem tudom, pár ember van, akik így neki dolgoznak a Ultimának, az ufóknak. Áhá! Bebizonyosodott. Ez valami suttogók társasága. Az UFO hívők illuminátusai. Az Ultima hívők, igen. Bűzös van. Na mi van, kutyi? Jaj, egy agyvelőbe léptem. Veletek is mindig előfordul? Dehogy ne, mik ezek? Mik ezek, valami UFO ember hibridek? Orcs. Ja, orkok! Orkok, hát persze, hogy orkok. Did the royalists bring them from Ash? Beszállították az orkokat, nézd meg. Na jó. Into the darkness. Akkor lopakodjunk be a titán után mi is. Are the beastmen part of the Waluda army now? Aha. How did that happen? A keleti királyság orkokat is fölvett a hadseregébe. Szép.
Mi lopakodunk? Hát ketté vágom az orkokat úgy, ahogy vannak. Így is van. Hello, fiú! Fura ez amúgy, hogy tök egyedül vagyunk most. Bár ugye Jill még jobbul. De hát akkor is azt én úgy emlékszem, hogy azt ígértük otthon, hogy nem megyünk rá a kristályra és szólunk majd. De nincs idő haza telefonálni. Mondjuk bagyot küldtünk. Tele van a bánya orkokkal. Hopp! És amíg lefele esett, elkaptuk. Hát most itt elég rendesen kipakoltuk őket. Ez inas volt. Legyőzzük őket, igen, meg különben vacsorák leszünk. Hányan vagytok, bazzeg? Várjál, ott valami varázsló van. Orc Mesmerizer. Ja. Rossz gombot nyomogattam. Játék nehézsége egy kis negatívum egyébként, így számomra. Hogy nincsen. Egyébként egy hard mód lehet, hogy jót tett volna ennek a játéknak. Bár nyilván a sztori miatt játsszuk. Ez tök egyértelmű. De hát, hogy olyan szinten alázzuk őket. Bár nem amúgy nehéz a játék, csak én vagyok kurva jó. Jaj, Bam! Imádom, hogy üvölt, mint egy elmebeteg live, amikor ezeket használja. Gyertek csak le onnan! Hogy fölálltak a mágusok a platformra. Nyugi, intézem. Ki vannak pakógatva rendesen. Gyere ide! Várjál, itt lökögetnek hátulról, nyomogatnak. Gyere le onnan, öcsi! Úgy. Náluk volt a high ground. De intéztük. Mindig elrontom ezt a rohadt R2-t. Igen, így az orkok az összes helyi katonát megették. Tehát, hogy gyakorlatilag a valóedi királyság szépen bekebelezi a homokiakat, mert itt Kupka összes emberét megették az orkok. Most az a kérdés vajon, hogy a teljes valóedi királyságot, Barnabás embereit Ultimának a hívői irányítják-e. És a végén kiderül, hogy ők a rossz fiúk, nem a császár. Lesz itt még fordulat. Na, arra kell menjek, és merre arra megyek? Torgál, mutassad az utat, jó? Mert apu vak. És hülye, és ez egy nagyon rossz kombináció. Arra, köszönöm, kutyikám.
Ez egy kiváló megállapítás. Lépcsők. Clive, te azért nem ma kezdted ezt a dolgot. Ui, hello, fiú! Kapták! Rossz az irány. Halló? Jaj! Jó napot kívánok! Te nagy vagy! Azt mekkora botod vagy? Gyere, verekedjünk életre halálra! Jézusom, várjál, varálja, halál, ne! Csattan a pofonofon! Ne. Limit break! Nem kell lássátok, mi történik, én tudom a kombókat, fejből nyomom. Hiszem 9000 beles. Pukkan! Láttam, hogy pukkantani akarsz. Mindig észreveszem, amikor valaki pukkangat. Én is nagy űzője vagyok a mesterségnek. Ezt ügyesen mellé ütöttem. Áu. Hú, bazd meg. Ajjajjaj. Nagyokat lengett a fiatalember, oda kell figyelni. Asszeg, és pont mellé ütök megint. Várjál, robban, nem jó, de ezt megöröltük pont, ez az. Nullas. Áu! Pofon! Azt pont jaj, azt pont herén ütöttük, szegény orkod. Az pont golyszí volt. Szabi, Uzinger Jani, Veszedelem Gaming, Rigazó. Köszönöm szépen, srácok, a támogatásokat. Szegény. Lehet, hogy női ork volt. Hát kicsit férfias volt a hangja hozzá, de 2023-at írunk, ki tudja, hogy binárisak-e az orkok. Maradjunk abban, szerintem, hogy golyszí fatality. Na, cinematikus, nézzük. Ott a kristály. Hát... Oh. Na, jól néz ez ki. By the flames. Come on, Toggle. Pont azt akartam mondani, hogy ez nem néz ki olyan epikusan, mint a korábbi kristályszívek, de amúgy ott az épület mögött így kurva jó, ahogy áramlik be a fény a plafonról. Kuka never did do things by halves. As if taking the mother crystal for his own wasn't enough. He had to build this castle in it. Hát épített egy kis egy kastélyt a kristályhoz magának a kupka. Miért ne? A boss fight potenciál, százalékokat kérnék a chatre. A legközelebb tippelő között kisorsolunk egy 5000 forintos hónai szőr gyantázás utalványt. Köszi. Ott van a kis genyó, gyerek. Let the trial begin. Tokádat ki fogom vágni. Már most gyűlöllek. Na nézzük. Azt mondja, letesztel minket. És jönnek is az ufók. Oké. Hülye! Hülye! Nem tudtam ki. Na jó. Hopp! Lassú vagy, öcsi. Heréző!
Az ott volt a golyszidám. Azt meg mekkorákat rakeszte. Limit break! Ajjajjaj, pont az arcomra robbant, én azt nagyon nem szeretem. Azaz, bum a fejbe. $32,000, bazd meg! Akkorákat tudunk már adni Staggerrel, hogy üjjaj, valamit csinál. Áj, lézer! Nice try, öcsi. Heréző! Mondjuk ütöttünk egy lyukat rajta most hátul. Nézd, ott lepofozta a kutyámat! Na, most ezért bántás következik. Limit break. Felhívnám a figyelmeteket amúgy a boss nevére, én csak most vettem észre. Győzelem. Undertaker, az volt a neve. Amúgy igen, aggódtam az egészsége miatt az ufónak, úgyhogy fölnyúltunk a pankráció kedvelők most haragszanak, legyőztük a legendát. De ez még csak a bemelegítés volt, attól tartok. Seems we're expected. Most az a kérdés amúgy, hogy ő mire játszik itt a... So this is the power of Mythos. Ez a... hát nem is tudom, hogy nevezzem a fiatalembert. Inkább sehogy. Tehát, hogy ő arra játszik, hogy legyőzzük Kupkát, és elszopkodjuk az erejét? Mert ugye ez nagy kérdés, hogy Ultima mit akar. És egyébként most jutott eszembe az, hogyha emlékeztek arra, hogy lehet, hogy az egész valóedi királyságot Barnabás királlyal, aki ugye Odin, a lovas, hogy tényleg lehet, hogy az egész keleti királyságot Ultima irányítja, mert hogyha emlékeztek rá, amikor Benedikta éppen húzogatta a királynak, még a játék elején, akkor mondta Barnabás király, hogy ő egyesíteni szeretné az összes dominánst. Szóval ők sanszosan pont erre játszanak, hogy most jó megverem Kupkát, kihúzom a beleit a seggén keresztül, és akkor még egy erőt szerzek. Bár az is igaz, hogy már megszereztem a titán erejét, szóval... Hogy mik a pontos motivációk, nem tudjuk, de ez a jó, hogy nem tudjuk. Na! UFO verekedés! Nem látom, meg kiütöttem őket az univerzumból. Igen, csak egy részét, hogy pontosak legyünk. Ugye nem szopkodtuk ki az erejét teljesen, pláne, hogy most megy egyesülni a kristállyal. Itt még lesz nagy istenbunyózás. Csak ez videójáték, úgyhogy először az apró szolgálókat kell elintézni. Pusztulj. What the hell is going on? Are these things here for me? Or for him? Nem értik live, hogy miért vannak itt megint az ufonauták. Ah, és itt a trón. Bravery. Aha.
Tehát most hátul egy ilyen erősítő sámán van. Intézem, intézem. Ne bátorítsad őket. Ezt intéztük is akkor. Elforogjatok, bazeg! Persze, hogy jöttök még. Jó, erősítőt kiszedtük. Na, ott van még egy varázsló gyerek. Itt kapott a levegőbe torgállal közösen. Level 30. Nem azért mondom, de azért összesajátítottuk magunknak itt a harcrendszert. Tehát, hogy azért látványos kombókat sikerül összerakni. Nem is a játék könnyű, én vagyok túl jó. Na nem. Szeko Mekko, köszönöm a csírt. First orcs, now these nightmares. Is this your doing, Ultima? Bizony. Ultima szaga van a dolognak. Jó van, már hanyan jöttök. Áó, az a varázsló, az kemény, előbb a kicsiket kéne intézni. Igen, az ott be fog szoppantani, limit break. Ezek majdnem staggeröltem. Majdnem a kutya se szarik. Ez az. Nem néztem oda felrízve. Áó. Azaz. Győzelem. Halló? Kupka? Jöttem a lábaidat is levágni. You've been busy, Kupka. Itt a vacsora asztala szegénykén. But where did you go? Hova ment? Hát mi tudjuk, hogy a kristály szívéhez ment. Oda bizony. The heart. Hát ha már itt vagyunk, elpusztítjuk. Ha már így esed... He's in the sanctuary. I can feel it. Mi van? Come on, Toggle. Kamantorgál. Kilútoljuk komolyan a hálószobáját? Hát semmi se szent. Gyanúsan sok potit szedtünk fel a földről. Ó, igen. A belső szentély.
Megtörténik, hölgyeim és uraim, megtörténik. Na, már persze, még egyszer, hát nem hiszem el. Nem fogynak el az ufók már. Ui! Herésző! Azaz. Na még. Hopp! Várjál, hátul kasztolgatnak. Van valahol, ott van a kasztolgatós. That better be the last of them. Készen álltak? It's on. Benedicta, my everything. Na, ez még mindig bénító depresszióban van a szerelmétől. I've missed you so much. Amúgy tökre érthető kupka. I swear to you, my Ó, vizionálja a jányt. we will never be parted again. What's wrong with him? Teljesen elmentek neki otthonról. Nyilván pucéran vizionálja a csajt. Haló? Get away from her! Most direkt víziókat küld neki Ultima, hogy főbassza. Benedicta! Ez elég king. I'll kill you, Roswell! Szerintem dühös lesz. Oh shit, he's priming. Primolódik, digiváltozik. Hát ez kellemetlen. Not now. Ó, igen. Clive-nak is föláll. Come on. Gyerünk, Ifrit. Ne hagyd cserben. Find him. You've done this before. You can do it again. Gyerünk. Durrancs The be. flames burn within you. No. Let them burn without. Come to me, Ifrit! Ó, igen, baby. Ha? Öcsi? Nem, ez nem öcsi. Ez a másik. Ez az Ultima kivetülése. Az öcsi haldokol éppen valahol. Na, ott vagyunk! Ó, igen! Kezdődik! De szép nagyra nőttél, koppasz! Hol a kezed? Legalább a fogaid megvannak. Hol
Csalás! Mi vagy te, ifjú sátán? Ajjaj. Verekedés idő! Come on then! Na, köszi annak a YouTube kommentelőnek, aki leírta, hogy nyomva tudom tartani a kört ifrittel, és akkor így suhanok. Most már megtanultam. Jó, köszi. Na, így kell kikerülni a dolgokat. Hát az elég lassú az öreg titánó, úgyhogy nem lesz gond. Jaj, na vár, nem volt szó, hogy többet dobálsz. Hű, még várjál, focista is! Mi vagy te, szoboszlai, bazd meg, mit rugdosod? Hű, ne nézd meg, milyen jó a rugás technikája. Yes! Bukkanni fog, futni. Elég sok HP-ja van amúgy. Azek szét lehet lőni a követ, amit dob repülés közben. Meg van fogva. Bukkan. Ez nagyon durva, hogy amiket dobál, itt köveket szét lehet lőni a fireball-lal. Lassú vagy, öcsi. Mindjárt ezt tegöröljük. Ez az. Sok HP-t, nem sikerült bevinni ezeket a nagy kombókat. Fázist vált. Oh-oh. Nyugi, dodge-olom, nyugi! Wow! Mehetnek az angyalka emóták a csetre a túlvilági misztikus zenének. Hű, mondjuk egy inkább a réges most, bazd meg! You've learned brimstone. Megtanultuk a védepajzsot. Mit csinálsz? Vigyázz, ha megdob egy lakóparkkal! Ajjaj. Ez gond? Brimstone. Clive megtanulta a Brimstone-t. R2 négyzet és elképesztő explózió. Aha. És akkor nem tudunk sebződni. Let's give this a try. Azt a kurva! Bassz meg, oké, erre kell elnyomni a védepajzsot. Bam!
Blokkolva. Tudod, kit blokkoltam? Még Titán, a csajodat. Jaj, ez nem volt szép. Hát szegényke meghalt már. Hiába dobálózó kövekkel, öcsi. Ja, még CD-n van a blokkom. Elkéstem. Ott van staggered. Ez az, ez az. Jó, most nagyot kapott. Azt hogy találtál? Ja, kifogytam a helyből, nem tudtam dodge-olni. Ez az, ezt most levédtem. Vissza sem, úgyse mennyit sebeztem vissza rá. Ukangat. Lement. Dodgy! Ajjaj! Ajjaj! Ilyen meghálkozik! Dühösség! Győzelem. Mi történik? Megvet. Már győztem, mit csinálsz? Mi az valami? Bekristályozott, megette. De az valami más színű kristály volt. Jaj, gyerekek, na ezért nem szabad drogozni. Az volt a kristály szíve? Megette a kristály szívét? Én esküszöm, ilyeneket utoljára Dragon Ballban láttam 12 évesen, beszarok. Hát ez gond! Hát talajmérnök az úr! Jézusom! Milyen rokkos a muzsika. Thunder, help me. It's do or die. Ez az! I'm coming, Kuka. Támadás! Nem tudom, mire lövök. Jó, ne tegyünk föl kérdéseket. Kurva jó! Ez az! Szaladás!
Jé, bazd meg! Bocsánat. Szembe jött egy villanyos. Áú! Mit csináljak? Ja, kerülöm, jó? Shit! Te. Nyugi, lövöm, kerülgetem. Hey! Oggi! Ugri, Jar Jar! Nem nagyon hatotta meg. Ajaj. Düh! Düh! Az saját magadat, azaz! Meg kell verni a saját farkával, gyönyörű. I've got you now. Megvan a taktiks. Hű, vidd innen azt a mocskos nagy kezedet, te nem vagy normál, Jézusom. Oké. Hűtje, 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 hűtje! Ütöm a csuklóját, olyan nagyon nem hagyja meg, de ütöm. Hű, hát... Kidodzsoltam. Áú, igen, ezt ugrani kell. Ez az, fejlődök. Elég sokáig fog ez így tartani. Na gyere! Ez az, visszapukkantottam. Igen, elfelejtettem, hogy jönnek a kristályok is. Leszakad? Vagy nem? Tévedtem, félreértés történt, bocsánat. Ó, basszus, túl korán mentem oda. Stagger, nagyon jó. Dőljél előre, hadd puszilom meg az orcádat. Jesus Christ, mekkora nagy határállat vagy te. Jó. Még mindig elég sok HP-ja van azért. Ajaj. Szerintem megunta. Dodge! Inkább a koponyáját verjük, mert ez így... Azaz! Azaz, csak a fejét, meg ne sántuljon. Hűba, jé, dodge-olva. Maszeg, miért nem lehet időbe oda menni? Nem szabad túl korán megtámadni, mert akkor sebzésnek veszi. Nyugi, srácok, már az 1/5 megvan!
baj, nem jó a pajzs, mert a visszarobbanásra nincs idő. Hűtje! Ugri, azaz, ugri, Jar Jar, ugri. Ezt elkéstem. Ugye ennél az előreütésnél kéne bedobni a pajzsot, csak ugye nagyon időbe kell. Most se sebzett rá a pajzs, de mindegy, levédtem. Jó. Lassan feles. Hű! Stagger. Ez az. Ajaj. Kocs. Pozíciót váltunk. Jajjaj, megint új mechanikák. Aha, ezt is ugrani kell. Kicsit begyorsult a fiatalember így tempó tekintetében. Ez az. Jó, most nagyokat kap. Ez az! Na most gigapukkantást kapott a kis kezire, kezi csonkol. Vigyázz, dob! Állj már megint azzal, mindig elfelejtem, hogy melyik húz melyik. Jó, most ugrani kell. Ez az. Dobálózni fog. Stagger, nagyon jó. Ez az 630 000, nagyon jó. Pozícióváltás. Düh! Idézzük már meg a giga nagy tűzgolyót, baszki! Oké. Na most kell ráharapni foggalot. Ezt leütöttük a pajzsát.
Ott van! Final Flash! Most már csak farka van, keze nincs. Szája se lenne, akkor sok lány kedvenc barátja lehetne. Düh! Mit csinálok? Most 350 000 km/órával fogok belecsapódni a fejébe? Vagy mi a fasz? Jé, bazd meg! Vigyázzál, ott jön a farkinca! Kapja! Ez az! Hű! És tényleg igen? Kukucs! Gyerünk! Your time is past, and this game is over! Ketté basszuk a hegyet! Még mindig ész, bazd meg! Áó! Mellé! Kukan! Nem mindig tudom eltalálni, ez itt nagyon fura. Hopp! Nyugi, átlátom a Matrixot, ütöm. Meddig zuhanunk? Kínáig? Stagger! Az üssed a búzóját, úgy! Nehezebb kombózni, mert nem tudok ugrálgatni. Beszorult! Ilyen vagy, hát ketté nyitotta a bolygót. Kavics! Benyomni akartam a pajzsotam. Mindjárt hozzászokok itt a fejjel lefele halászáshoz. Áú! Ferizve.
Hű, azt nem láttam jönni. Korán nyomtam el a pajzsot, nem baj, dodge-oltam. Azt nem tudom, hogy a pirosba kell megállítani a pajzskasztolást, vagy a sárgába, de gondolom, hogy a pirosba. Pedig gondolom, hogy a sárgába. Mert az a kisebb rész. CD-s. Pirosba pukkan nagyot? Ez az. Nem vittünk be túl sok stagger damage-et. Most már kicsit repetitív, dögöljé meg. Azt gondolnám pedig, hogy a sárgába kell megállítani. Nullos. Az. Ott is van. Yes. Gyalázzuk már meg a testit! Ó, igen! Bam! Eléggé sziklaála van, ha értitek. Mi az? Ott van az anyakristálynak az étere. Szapkodjuk be. Hűha. Nani? Lett egy boxkesztyűm! Bam! Nyomod! Nyomod! Bunyó! Ahogy az arcába neki! Bam! Ott van! Főcsatoltuk a dekatlonos kristályos boxkesztyűt! Osztvin! Bele a sivatagba. Mondjuk az előbb még a föld alatt voltunk
350 000 kilométerrel, de mindegy. Anime. Logic. Ja, hogy csak szétromboltuk az egész hegyet. Pusztítsd. Bah! Három kristály kapta. 2 még hátra volt. GG. Egy F betűt helyezzünk el a hős szerelmesért. Fly? Is that you, Ultima? What do you want? Your soul is tainted with worthless human will, yet your thirst for power remains undiminished. With every sip you take, you grow in strength, and soon you shall achieve perfection. El fogod érni a tökéletességet, ahogy egyre erősebb leszel. You will accept us, Mythos. Be fogsz minket fogadni. Elkerülhetetlen. You were created for this purpose. Ezért hoztunk létre. Shall serve it. Never! Fight it, Clive! Don't let him in! Az öcsi ott van a fejünkbe. We see now. Human will is so insubstantial it cannot exist in isolation. You mitigate its weakness by interweaving it with your consciousness. Amúgy most arról van szó, hogy az UFO megpróbálja megérteni az emberi lélek működését, és próbálja megérteni, hogy mi az az emberi akarat, ami ellenáll ennek a csábításnak. We believed we had merely to purge you of your will to claim our vessel. Hogy átvegye a testünket. It appears we first have to sever every thread of the consciousness that supports it. No matter. The time to build a new world is not yet upon us. We will contemplate. Izolálni akarja a tudatunkat, hogy beleink szállhasson. Na, ez a sztori is arról fog szólni, hogy a szeretet erejével legyőzzük az UFO-t, hogy ne hatoljon be a testünkbe. Thank you, Joshua. Igen, hát gondolom, mivel egy testben vannak, ezért így Joshua is utazik a Ultimának a kipárolgásával, és így a tudatával. One can no more command the power of ether by drowning in its flood than one can constrain the tides by standing in the sea. I had thought Hugo wiser than this, but it seems his head was full of rocks after all. Titan was strong. Your Majesty. Ott lesz Barnabás király. Azaz. But Mythos is stronger. A titán nem volt elég erős. For 5 years that man lived only for revenge. Clinging fast to a fiction, even as it swept him into the abyss. One cannot change one's nature through force of will alone. Only the Almighty can do that.
Hugo Kupka, the man who gave his life for a woman's head. A fool like all the rest. A titán ostoba volt, azt mondják, és nem elég erős. That the death of a mother crystal should be so beautiful. Szép amúgy az anyakristály pusztulása, szép. Na jó. Igen, sanszos, hogy ők állnak az egész benediktás lefejezés mögött egyébként. Na, ez meg a herceg. Udvara lesz. Ó, itt a jány. Igen, valószínűleg ugye Joshua, öcsi, továbbra is próbál beszélni Dion herceggel, a sárkánnyal. I have salves, potions, anything you need. Stop bothering me, urchin, or you'll feel the back of my hand. Na most még kell így bánni a májzbités kisjánnyal. You must consider your health, my prince. Na, itt van a hercegünk. If a show of force is needed... Akiről, ha emlékeztek, így gyanítjuk, hogy amúgy a herceg tényleg jó arc, a császárral meg a mutterral ellentétben. Keep the Dalmex at bay. You may trust in your dragoons. I beg you to call on Bahamut only as a last resort. His strength comes at too great a cost. De ő is szenved attól, hogy túl sok erőt használ. The Empire agreed to an armistice with the Republic, and yet the Emperor still plots its ruin. Mindenki nagy árat fizet itt az átváltozásokért. And as long as I can hold their gaze, war need not be inevitable. But more than that, Bahamut is the champion of the Empire. When our people look to the heavens, the sight of him gives them hope. Ez az! Én nem tudom, ez honnan jött ez a smaccantás, de nyomjátok, fiúk! Forgive me, Terence. Terence, a kis katona. You were my master. But alas. I will always be your loyal servant. A hűséges szolgád leszek. Hát igen, most is térdepelsz. De ezt a gay romance-t miért nem kezdték el felépíteni korábban? Ez így most tök indokolatlan volt. Az már jó, hogy nem random elkezdtek fugázni. Should the Council's brazen maneuvering prompt the Republic to tear up their own treaty and launch a new assault, our soldiers would advance to meet them, cutting across the Central Isles, but not in time to prevent their forces from breaching the southern defenses and storming. Tervezi a háborút. Ugye megmaradt még a sereg, a titánéknak a serege megmaradt. Meg ugye jönnek a keletiek is. The capital would become a battlefield. Thousands of innocents would die. Fülbevalója volt, szerintem eléggé felépítették. Nem egy nyelvet beszélünk még sokakkal, de nem baj. Nem baj. Tehát, hogy nem arról beszélek, hogy azt nem építették föl, hogy a csávó homok... Ja, Istenem. Na nem baj. Cannot allow that to happen. There is one small mercy, at least. You will not be forced to do battle with Titan. Would that I could avoid doing battle at all. A herceg nem akar harcolni, szeretné az egész háborút elkerülni. What is it? Olivier
has been made emperor. Oh, kinevezték a kisgyereket. What is the meaning of this? Utódnak. My father's orders. What were they? Anyuci elintézte. Yes, Your Highness. His Radiance requests that Your Highness maintain position here and... Lázadás, hercegem. Megfosztották az örökségétől. Anyuci elintézte. Terence. Yes, my prince. I must go to the palace. I'll ready your steed. Ó, igen, a herceg hazamegy. Na lesz itt belharc. What is it now? Joshua? Ott van! Forgive the intrusion, Your Highness. I know you. Csábítsd el a herceget, Joshua. We stand in the presence of the Phoenix. Na, tudja, hogy kicsoda az öcsi. You wouldn't want to get your fingers burned. I hope I'm not interrupting. Not at all. Though I admit, I did not expect such a distinguished guest. Ilyen illedelmes Joshua. How many years has it been since the remembrance ceremony? 20? I thought you long dead. Do I address a ghost? Mindenki azt hitte, hogy halott a Főnix, Many igen. have told me that I look like one. But no. I'm alive. Just. Prince Dion of the House Nessaj. I have a tale to tell you. Mesélni akar az öcsi. Na mesélj. Mit mesélünk a hercegnek? Na nem már, hát tudni akarom, hogy mit mondtak. Na jó, egy újabb kristály eltűnt a térképről. Megyünk haza. Nem tudjuk meg, mit beszélgettek. Pár adásról lemaradtam, ez ki. Hát ez így sajnos nem működik, Momon, ne haragudj. Ennél a játéknál. Na jó. Hazajöttünk. Hans Christian, Joshua meg mesélget a hercegnek. Na jó. Elmeséljük mindenkinek, hogy egy kristályt elpusztítottunk, és megnézzük, hogy kicsi meggyógyult-é. Hol a maradék 2 kristály? Hát az egyik Svájcban, a másik meg a Keleti Királyságban. Itt ez a legnagyobb, a svájci. Ez meg ugye a Keleti Királyságé, Barnabásé. Oké. Gyorsan bevásárolok, mielőtt beszélgetünk. Igen, kicsim biztos mérges lesz, hogy nélküle mentünk kalandozni a kristállyal. Well, don't just stand there gawping. Na nézzük. Ezeket nem használjuk. You got out else? And be thankful you got that much. You got out else? And be thankful you got that much. Jó. Igazából potink is maradt, nem? Aha. Csak egy tonikot kell venni. It'd better all be here. Jó. Platinum kard van még mindig. Azt használjuk mi is. Finished, are you? Meg tudom csinálni a titán kardot? Legyőztem. What do you need? What do you want? Ott van. Grindstone. Mehet. Not bad, if I do say so myself. Na nézzük, leveszem a facecamot. Azt mondja Hunter's Waistcloth, az pluszos. Az viszont mínuszos. No scratches, right? Úgy. Not my best work, but it'll do. Viszont HP-t ugyanannyit ad, de mi van rajtam, aminél ez rosszabb? Na mindegy, a csuklószorító az nem kell, az nem jó.
Jó. Oké. Azt mondja... Gír. Ott az új kard. Azt mondja, van rajtunk egy ilyen sakírásöv. +2-es. Ja, egy ilyen mitril kék csuklószorítónk van, az nagyot megy. Oké. Abilitások. A tüzeset már... Ja nem, még ezt is lehet tovább masterölni. Wicked Wheel. A titánosokat kell boostolni. Azok még egyes szinten vannak. Úgy. Jó. Jó. Maradt 360 pontunk, sokba kerülnek a fejlesztések. Ó, se róla. Oké. Eladjuk, ami nem kell, amit levettünk. Is it business? Is it business? Yes, it is business. Jaj, nem néztem a kardot a hátamon. You got out else? Go hogy néz ki? Oh, don't. I'm not much bothered either way. Baszó. Az nem is kard, hanem ilyen sziklacsonkok egybe kovácsolva. Menő. Nagyon jó. Kocka vagyok, köszi a 2 évet. Rozmár Roland köszi a giftet. Ricsi, Dani, Karadras, köszönöm szépen nektek is. És Momon, üdvít, nagyon szépen köszi a feliratkozást. Hát szúrásra nem tűnik alkalmasnak, de jó, fejbe verünk valakit. Igen, kicsit ilyen dugóhúzó Gyula. Kicsit dugóhúzó jellege van. De tetszik. Hát ilyen fantasy card, most milyen legyen. Pluszos mellékküldetés nincs. Pluszos mellékküldetéseket amúgy látom, hogyha máshol vannak. Mármint, hogy így a nagy térképen. Csak észrevenném. Amúgy közben olvastam, nem is tudom, hol olvastam, hogy Twitteren vagy Redditen. Amúgy nagyon jók itt a játéknak a második felében már a sima mellékküldetések is, szóval, hogyha valaki úgy érzi, akkor csapassátok őket. Elvileg az elején szarok, de hogy itt már elég deepek a mellékküldetések. Na. Kérem a reputációs rewardomat. Kaptunk zenét, meg valami nyersanyagot. Köszi! Na! Ó, itt van mindenki. Jaj, most ki fogok kapni, mert nem vittem a csapatomat magammal. Clive, you're back. Hello! I am. And with glad tidings for once. Hugo Kupka is no more. Well, I'll be. Kupka kapta. All of our comrades who lost their lives back at Sid's place be smiling down at you right now. Igen, ne felejtsük el ugye, hogy Kupka pusztította el az eredeti táborunkat, szóval minden túlélő eléggé örvendezni fog ezen. Stole us from Lubor saying Drake's fang had fallen. I expect that was your doing as well, was it? It's a long story. És a kristály is kapta. Welcome home, Clive. It's good to be back. You look better. Hello, Gia. I feel it. Which means I'm coming on your next little adventure. You're not leaving me behind again. Ah, most már jönni akar velünk. Jobban érzi magát. Any word on the royalist movements since I've been away? Shouldn't you be putting your feet up? If you really want to know, go and have a word with Vivian. Megyünk a történész Vinikéhez, a B-tervhez, Kicsim 2-höz. És akkor egy kis történelemóra következik. Srácok, jegyzett füzeteket elő. Nézzük, hogy mi a helyzet. The conquering hero returns. And with hardly a scratch on him. I may have picked up one or two. Well, the fact that you came straight to me instead of visiting our resident physiker suggests that you picked up something more important. A scent. The scent of Waludas. The very same. Mozgolódik a keleti királyság. Kupka was hatching with the royalists. He took them to his grave, as did his men, slaughtered by the orcs who'd taken over the Fang. Orcs, Vivian.
Igen, és ugye ne felejtsük el, hogy orkokat dolgoztatnak a keletiek. The Waluders must have ferried them over from Ash, but why? Why work to rescue Kupka only to invade his home, the mother crystal of an allied nation, and let both fall? It makes no sense. Do you know the tale of the blind men and the adamantus? Tessék. One can often be led astray by focusing too closely on individual details. Azt mondja Vivian, ugye fölvetette neki Clive, hogy mi értelme ennek, hogy a keletiek összeszövetkeztek Kupkával, aztán megmentették, aztán hagyták meghalni, betelepültek az országába, a várába, és azt mondja Vivi, hogy a nagyobb képet kell nézni, nem az apró részleteken. Must instead see the bigger picture. And what bigger picture is there than my map? Na. Igen. The kingdom of Walud claims dominion over all of Ash. Igen, ugye Ash az a sziget, vagy a kontinens, tehát ez az egész keleti kontinens, amit itt láttok, az a keleti királyság uralma alatt áll, ez az Ash nevű kontinens. The nation forged by the bloody conquest of Barnabas Thumb, the dominant of Odin. Ugye a keleti királyságot Barnabás király vezeti, aki Odinnak a dominánsa, és vérrel és verítékkel, háborúval szerezte meg ezt a területet. The Canvarian War of Independence in 849. The Battle of the Twin Realms in 865. The Battle of Belinus Tor in 873. Wheresoever his armies fought, Odin was found where the fighting was fiercest. Odin kőkemény, agyonvert mindenkit. The warrior king appears to have laid his sword to rest. De az utóbbi időben nem támad sehol valamiért. Battle rages for control of the crystalline dominion. Yet Thumb sends not a single ship in support of his Dalmekian allies. De Svájcba sem küldött sereget. Ugye a homokiak továbbra is ostrom alatt tartják Svájcot, a császárt, mert ugye ők Kupkától úgy, ahogy külön vannak, bár egy nemzet, de valamiért a keleti királyság nem szállt be ebbe a háborúba az utóbbi időben, nem támadtak. Meanwhile, the blight ravages great swathes of Ash. Közben a fertőzés az kőkeményen jön ott is. De valamiért kivár a keleti király. Viszont orkokat küldött Kupkához. De miért? A serege hatalmas. We have not seen the last of the Waluda standard. Odin will ride again. It is but a question of when. Támadni fog, Odin visszatér, de vajon mikor? Who will be trampled underfoot? És kire? Jó. A lényege annyi volt a dolognak, hogy hatalmas serege van a keleti királyságnak, de valamiért, minthogyha az utóbbi években kiszállt volna a háborúból. In summary, I know not to what end the royalists betrayed Kupka. I know only that it is part of some broader scheme. A scheme tied to the ambitions of one man. King Barnabas. But there is no need to wallow in confusion. If one is to cure a sickness, one must first identify the symptoms. And your Lord Uncle has volunteered to do just that by keeping an eye on the royalists' movements. A bácsikánk önként jelentkezett, hogy ő figyelgeti, hogy mire fognak készülni a keletiek. He's really throwing himself into this. Indeed he is. Which means all that remains for us to do is await his reports. A lovas nemzet. Well, not quite all in your case. The people of the hideaway must hear the news. Justice has been done. Hugo Kupka is dead. The wounds he left that night are still raw. Especially for those who lived with Sid the longest. Consider it the price of today's instruction. Jó. I've never known you to be sentimental. Azt mondta Vivi, hogy most ünnepeljünk és meséljük el mindenkinek, a túlélőknek, a lázadóknak, hogy Kupka meghalt és bosszút álltunk Sidért. Sentimental animals at heart. I suppose we are. Very well. I'll go and spread the word. Na, akkor kicsit hátradőlhetünk. És beszélni kell mindenkivel.
Elmondjuk a Kovácsnak, elmondjuk a Bótos néninek. De mi van a vidéki jánnyal? Ez a kérdés. Well, someone looks pleased with himself. It's true what I'm hearing, then. Nothing escapes you, Lady Karen. It's true. Kuka is dead. No more looking over our shoulders, then. Good. I'll start to get a crick in my neck. Nagyon jó. Ne szálljon a fejünkbe a dicsőség, mondta az öreg asszony. Blackthorn, do you have a moment? Do you have a minute? What is it? I'm busy. I wanted to tell you that Hugo Kuka is dead. I can't tell you how long I've been waiting to hear those words. Régóta várta már a Kovács, hogy ezeket a szavakat hallja, hogy Kupka halott. A new beginning under a new Sid. Teljessé válik a kör. Végre most már tényleg új életet kezdhetnek egy új Sid vezetése alatt. Igen, hát nyilván ezek az emberek, akik itt vannak, elvesztették az otthonukat a Titán miatt, úgyhogy ez nagy kő, mely leeshet a szívükről ezáltal. Elmondjuk a történész bácsinak is. Ah, Clive. Have you come seeking the gift of knowledge? No. To share mine, actually. Hugo Kuka is dead. Oh my. Can it really be true? Look, he's crying. He is. The big baby. And with good reason, children. These are tears of joy. There shall be no lessons today, only thanksgiving and merrymaking. Go, put away your things. Ma nem tart órát a gyerekeknek a bácsi. Ma ünnepeljük Kupka halálát. Vakáció! Finally, a new dawn has broken. It has. Na látjátok, csetlakók, az öreg bácsi ma szabadjára engedett benneteket. Hippocrates. After Kuka fell. Na de na? Ultima came to me. Elmondjuk. I need to know what he is. Have you learned anything? Viszont azért, hogyha már ünneplünk, bekérdezzük a bácsit, hogy mit lehet tudni Ultimáról, elvégre ő a mindentudó. Alas, no. And not for want of trying. Nem talált semmit róla. Egyik enciklopédiában sincs benne. One is almost tempted to conclude that such a creature never existed. But I saw him with my own eyes. I don't doubt that you did. Alas, it seems you are the only one who has. To others, he reveals naught. We see only that which he leaves in his wake, like some terrible force of nature beyond the ken of mortal man. A bringer of death. Nem tudunk semmit Ultimáról. Egy túlvilági lény, a halálhozó. Mitosznak hívja Clive-ot, és egyé akar válni Clive-nak a tudatával. Whether the Ultima you met with was the being itself, or merely another projection of its power, I know not. But until I do, my investigations shall continue. Thank you. Tovább kutatja az öreg, hogy mi lehet pontosan Ultima. Right. Let's see if Otto has anything else for me. Pontosan nem tudjuk, csak azt, hogy hatalmas az ereje, és hogy ki tudja terjeszteni a tudatát. Ezért látjuk mindenhol. És ezért lát ő is mindent. I'm telling you, it's true. I heard it from Otto's own lips. Suttognak az itt lakó kis Kupka haláláról. Na jó.
Mi a következő lépés? You barely sat down since you came home. Vivian got you running errands or something? Just spreading the word. Azt mondja Otto, pihenjél már, fel alá szaladgálsz, mint a mérgezett tegér. So, the professor's got a soft side, has she? I'd never have guessed. No. She was right, though. Everyone was glad to hear the news. Ah, but you ain't told everyone. I can think of plenty of friends back at the old hideaway who'd sleep more peacefully for knowing. Not least of all Sid. You should tell him. You're right. I should. Meglátogatjuk Sidnek a sírját és a régi bunkert. Be sure to take Mid with you. Ez az, és Midet magunkkal visszük, ez az. Trying to do her father proud. I can't remember the last time she visited the old sod's grave. Very well. I'll suggest it. Na jó. Beszélünk Middel, végre érkezik Mid. Elképesztő a Mid hype. Elvisszük a vidéki jányt magunkkal. És visszamegyünk a régi területekre, hogy ott is elmeséljük mindenkinek, hogy Hugo Kupka halott. Nem lehet neki írni Twitterre? Gyorsabb volna. Mint személyesen elmesélni mindenkinek. Jaj, rossz irányba jöttem már megint. Igen, ő ott hátul lakik. Egyszerűbb lett volna Otto mellett elsétálni jobbra. De most már erre megyünk. Dorcsi, gratulál az államvizsgához. Délután PhD felvételi. Szép, hajrá, hajrá. Good job. Gratulálunk. Na, ja, várjál, lefele kell menni. Már eltévejedek itt. Editors started reading books that don't have any pictures in. Mid? Hello? What are the tail party? Tell me. No, but... All right, Clive. What do you want? I'm going to visit Sid, and I thought you might like to come with me. Sorry, I'm too busy for all that right now. I've got to get this thermal displacement stack sorted. Thermal... Mi? Displacement stack. Nagyon elfoglalt, nem ér rá. And this is for... Only the fastest, finest ship the world has ever seen. The Enterprise. Hajót épít, bazeg. Me and my dad designed it together. Where other vessels rely on the fickle winds to drive them through the water, ours is fitted with mithril engines. A motoros hajót terveztek Siddel még annak idején. Ezt akarja elkészíteni. And those things have got more push than a behemoth in a bad mood, and more heat than all the hells put together. Which is where the stack comes in. I may have already talked some tight-lipped shipwrights into putting the hull together for me in a little dockyard in Canva. But the stack's a bit more involved, so I'm building it here. Thing is, it's so involved that I'm running behind and it's starting to hold things up over at the shipyard. I'll come and see my dad, though, when I'm done. Whenever that is. Oké. Szóval eljönne meglátogatni Sidnek a sírját, csak nagyon dolgozik ezen a szuperhajón. Úgyhogy most segítünk, és gondolom először összehozzuk a hajót. Anything I can do to help? Good old Clive. I were hoping you'd say that. A persze, hogy segítsek, jányom, mondjad már, mit csináljunk. Na, nézi. The stack will be made up of 3 major components. Aha. There's the plate-in, here, that channels hot vapors away from the engine. The helm over the top, that disperses all that heat into the air. Aha. And the shielding around the sides. That stops the rest of the ship from going up in flames. Okay. Full suit of armor then. Probably best to take it one Segítünk piece a at a time. gőzhajó alapanyagait összegyűjteni, ez a Everything lényeg. else fits onto it. I've got the designs and the list of materials here. Jó. Show these to Már Blackthorn. megint dolgoztatnak minket. I can't make head nor tail of them. Luckily, you don't need to.
Na. Jó. Beszéljünk először a Kováccsal. A Kovács Józsival. Nagyon menő, hogy hajót építünk. Gondolom, hogy ha elkészül, akkor azzal fogunk majd keletre utazni Barnabás királyhoz. És gyanítom, ez lesz az első gőzhajó a világon, szóval jó inasba tudunk vele majd rakni mindenkit. Nagyon helyes. Blackthorn, can I ask a favor? Out with it. It's for Mid. This my last chance to say I'm otherwise engaged. Spare myself the arseache. Go on then. What is it this time? She said you would know. Here. Odaadjuk neki a listát a dolgokról. Ez kell. Krieger's Tates. Még jó, hogy kiírta, hogy Titz, mert más nem What the hell you'd tettem want this for, but I can make it. Won't be easy though. Aha. And I'll need help. Meg tudja csinálni ezt a dizájnt. All right. So Mid's roped us all in here again, has she? Typical. Still, if that's what it takes to get Mid már megint az egész bázis dolgoztatja magának. And what is it we need to do exactly? Take a look at this. It's this plating. The usual saw grade steel won't work. We need something that can get very hot, very fast, and still keep its shape. Egy másik fajta fémre lesz szükségünk. Something that won't break or buckle at the temperature she's talking about. Which is where you lot come in. I need materials, and I've got my work cut out already. You'll have to fetch them. Akkor megyünk There's bányászni. a special kind of sand I'm after that you can only find out in the Velcroy. Stardust, they call it. Egy Stardust nevű homokfajtát kell keressünk. It just needs buying and bringing back here. Well, we'll get it done quicker if we split up. One of us should probably give you an hand collecting the sand. A duránium nem terem a kertbe. Így van. Well, make your minds up who's going where, we can get this over with. Jó. Na, akkor fémkereskedők leszünk. Hát én tudok egy pár helyet, ahova el lehet menni fémet szerezni olcsóért nagy mennyiségbe, de ebbe nem menjünk bele most. You going after the Stardust then, are you? Which one of these two lucky souls is going with you? Ja, hogy ki jöjjön velem. Hát Gav egyértelmű. Gav, you're with me. All right then. So, where do we find this Stardust stuff? There's a river that runs through the southern reaches of the Velcroy. Southern reaches of the Velcroy, eh? I'll go and scout the place out. All right. I'll meet you by the river. While you're off having a paddle, I'll pick up the rest of the stuff from Blackthorn's supplier. You too, eh? Don't go letting them fleece you. Fleece me? In your own time. Akkor megyünk alapanyagot vadászni. Gav előre megy scoutolni. Velcroyba megyünk. Irány a sivatag. És ott valami folyóparton kell keressük a témát. Oké. Aztán majd megint itt kalandokba keveredünk. Jó, már és... Itt kell kimenni, mindig eltévedek, hogy merre itt kell kimenni. Jó. Ismét vissza a nagy melegbe. Nem izzadunk eleget itthon. Woohoo! Looks like I found the river. Where's Gav? Yeah! Yeah! Ott van Gav. Na? Megvan a homok? Szállj már le! Szállj le! Szállj le! Be safe. Ez az. Sorry to keep you, Gav. Better late than never.
I've had a quick scout about, and I reckon round here's our best bet if we want to grab as much of this Stardust stuff as we can. Don't know what Blackthorn's planning to do with it, though. But if Stardust is what Blackthorn wants, Stardust is what he'll get. Then let's get bagging, shall we? We shall. Jó. Hát megyünk, gyűjtjük a homokot. Jó van, hát nem mehetünk. Hát nagy homokgyűjtő vagyok. Nem vagyok én semmi rossznak az elrontója. Gyerünk, Ambrózia! Menjünk homokozni. Ott nézd meg, ki kell lásni a tóból. Straight home now. Lapátot hozhattunk volna. So this is Stardust. 5-öt kell gyűjteni. It just looks like black sand to me. Látszik, hogy a Final Fantasy 14 készítői csinálták ezt a játékot. Igazi MMO-s questek vannak benne. Gyűjtsé össze 5 darab homokot. Na, úgy. Igen, Anakin utálná ezt a questet. De szerencsére mi Clive vagyunk, nem Anakin. Na és hol az utolsó? Ott van lenn. Ez az 5 főd. That should be enough for now. Nagyon jó. Let's see how Gav's getting on. Quality questek. Come on. Ne tekerjétek át, volt nézők, ki tudja, mi derül ki itt a nagy homokozás közepette. Hát bármikor jöhet egy meglepő fordulat, amire senki nem számít. Thanks, Gal. You finished? How much did you get? 5-öt szereztem. I hope. Tessék. You win. Ez az, ő csak 4-et talált. Even be enough for old Blackthorn. Hey, before we go, do you mind if we have a chat? Na mi van, Gav? Beszélgetni akar. Na mi van? Viszket valahol? Vagy miről akarsz beszélgetni? Feels like ages since we had the chance to talk. You know, man to man like. Na, mint férfi a férfival. Back when you first took Sid's name, we were talking all the time. Working out what to do in that. There was a lot to work out. And there still is. Bevallja, hogy szeret. Those shoulders of yours starting to feel the strain. Hardly ever see you around the hideaway nowadays. Always on some errand or other. Na, azt mondja, túl sokat dolgozunk. Alig vagyunk a bázison. Most of his time behind enemy lines. Only because you keep sending me there. I know I can count on you, Gav. Likewise. So you keep sending me wherever you need to, and I'll keep going. Gav csak arról akar sztorizni, hogy régen, amikor átvettük Sid helyét, akkor egy csomó időt töltöttünk együtt, ment a bromance a bázison, most meg állandóan úton vagyunk, de minden esetre örökké számíthatunk rá, és segíteni fog nekünk. Aha, a bromance. Thanks to you. És nagyon hálás nekünk. Csokolozzatok. Right. That's enough soppy shite for one day. Na, igazi férfi beszélgetés. Elég a nyábóge. Irány haza. You go on ahead. And try to get some rest once you're there. Oh, I plan to. Believe you me. After Blackthorn gets what he needs, of course. Na jó. Right. Ready to go home, boy? No, hát ahol voltál eddig, jó fiú?
Menjünk haza! Menjünk haza, Joguliga! Menjünk haza! Micsoda? Micsoda kis falatkát, kis jó, jaj, na. Nagyon, tehát ki a láthatatlan jó kutyus, ez az. Hadd simogatom meg az aurádat. Nagyon jó. Na jó van, jó kutya vagy. Oké. Megvolt a homokozás, mehetünk vissza Kovácshoz. Let's hope this is all Blackthorn needs. Megvan a homok, amit ötvözni kell a fémmel, hogy elkészüljön a gőzgépnek a külső rétege. Köszi, Take. Köszönöm. Yeah. Yeah, I do. Cheers for the stardust. Should be enough to be getting on with. We should go out on maneuvers together more often. You're beat sneaking around on your tud all the time. Gav már kalandozni akar. Hát hiányol bennünket, Gav. A társaságunkra vágyik. Azt mondja, gyakrabban kéne ilyet csinálni. Na, a Kovács mondja, hogy takarodjunk és hagyjuk dolgozni. Quest complete. Letting off steam. Quest nevek még mindig jó. Suppose we'd better be getting back to work too. Give us a shout if you need anything. Csőfiú, kösz a segítséget. Jó. Na, elmondjuk Midnek, hogy készül a gőzgép, úgyhogy jöhet velünk Sidnek a sírjához. I guess. Hello, szia, te gyakran jársz erre felé? Csókolom, hello, szia. Mi áradban? Nem azt mondja, én vagyok a parancsnok! Mik a terveid ma estére? Nem? Igen, nézzük egymást, csak nem? Semmi, nem? Jó, hát akkor kap be. Mid? Hello? Megcsináltuk a dolgot. If I don't come up with something soon. You'll be pleased to hear that Blackthorn started work on the plating. Excellent. One down, two to go. Igen, még 2 dolog hátra van. What's next? The helm, of course. For this, we'll be repurposing fallen scrap. Salvage from the ruins. I thought that material was all. A helm az az orra a hajónak? But we don't have to. I'm sorry. Just so happens there's one particular ruin that's broken into exactly the right shape and size pieces for what we need. What's the name back there? I'll give you all the details. What's her name? What's her name? Right. Oké. Azt mondja, mit, hogy... hát ha jól értem, az a hajó orra talán a helm, de nem tudom, hogy mit hívnak. Kormány a helm? Köszönöm. Szóval, hogy megvan egy helyen a tökéletes darab, amire szükségünk van. A tökéletes darab a kormányhoz. Kérdezzük meg, hogy is hívják ott, hogy hol van. Hello-ka. Oh, Sid, is this about the helm? Yes. Mid said I should speak with you. Na, hol a kormány darab? I'll show you the plans then. Here you see the mithril engine, in which mithril is burned to generate heat. Igen, én látom. Heat is then harnessed to produce motive force. Ez a motor, a gőzgép motor, igen? With by means of the thermal displacement stack, igen? which disperses it into the surrounding tök világos, air. mérnök vagyok, értem. Were we to rely on thermal plating alone to achieve this effect, the rate of excess heat buildup would far exceed the displacement coefficient of the plating. Igen? In other words, the reactor would overheat and eventually explode. A túlmelegedést This is where the helm comes in. It connects to the plating, you see, and serves as a sort of
thermal sink to absorb all that excess energy. Our experiments have shown that fallen... Tehát itt a helm az konkrétan a sisakja, tehát hogy literally helm, tehát hogy tényleg a sisakja a gőzgépnek, azt kell összerakni, ami lecsapolja a túl sok hőt. Hát mint amikor főzöd a teját. Gyakorlatilag a proci hűtőt kell megszerezni a gőzgéphez, igen. Ceramics are remarkably thermophilic. They can withstand and absorb levels of heat far above anything. And not only that, they're also waterproof and immune to rust. Rozsdamentes vízálló, jó. If sea or rainwater were to enter the reactor proper, it would vaporize instantly. You can stop there. I understand. Értem. Mid said we might be able to use parts of a fallen ruin. Where would I find it? Ah, yes. It's in Lorbert's Pass. The thing is, well, I probably should have arranged to have the pieces we need brought here sooner. You see, it's no longer a matter of just walking in and taking them. It's, I see. Szóval megvan egy helyen a darab, ami kell nekünk, de hogy ott lesz társaságunk. Then I suppose I'd better deal with this unwanted visitor for Tehát, hogy verekedés lesz. Would that help? Oh, very much. I'll gather my team and head there right away. Jó. Oké. Na, irány a gőzgép tetejét megszerezni a proci hűtőt. Oda megyünk. Azokhoz a romokhoz. Azt kitakarítjuk onnan a rossz népeket, akik esetleg útba lesznek. Innen megyünk pontosan. Jó kis fetch-questek. De bármelyik pillanatban történhet egy elképesztően váratlan fordulat, amitől az agyunk leszakad. Sose tudok innen kijutni. Arra megyek, igen, és ott jobbra. X-en kijutok, sosem rontam el az utat. Ne aggódjatok. Itt föl, és itt jobbra ki. Ugye? Igen. Ez az. Ne keverjük a dolgot. A hajó helmje az, ahol a kormány van, de a gőzgép az nem egyenlő a hajóval. Szóval a helm itt nem a hajó alkatrésze, hanem a motoré. Igen. Nem ezt mondtam. Vagy hát ez számomra világos volt. Kirks, vagy... tudom. Számotokra nem volt világos, hogy számomra világos volt? Good girl. Ja, hogy a chaten. Jó, hát most a chaten. Hát most ki van a chaten? Hát most az, hogy a chaten nem értik, hát érted? Hát most a chat lakók, hát most ott érted? Hát bazd meg. Ez most olyan, mint hogyha besétálnál egy sárga házban, már mint hogy... Hello, sziasztok, tökre megéri. Fejelgessük meg a felira, köszi, igen, nyugi. Amúgy köszi Hirxa, letisztázás. Halló! Várjál, hova jöttem? Ide jöttem. Hun van a kormány. Itt már megint el kell tévejegyek, mire megtalálom, hogy hol a balhé. Gather the materials. I will try to gather the materials, you know. I will try turning it on, then turning it back off with the materials. Why is the camera zoomed in? No, not this. Not this. But yes. Yes, you have the material. Ah, yes, you have the material. Helena, yes. Straight home now. Thank you for coming to the material, yes. Oh, there you are, Sid. The, ruins are just over there. Just over there. Yes, I will go and kill the creatures. I'll be right back. Yes, yes, I will go there, kill the creatures. In a minute, yes, I'll kill the creature and yeah, it will be very good if I kill the creature in the ruin, yes. Elnézést, nem tudom, mi történt, befejeztem. Ott a kreatúra. Hú, de ronda vagy te. Na. Bunyóidő!
Ne pukkangassál, mi vagy te, hogy itt pukkangatol? Na, azt pont elportol, bazzeg, amikor nyomom a képességemet, nyilván. Boom! Aztán mindig beleportol az izébe. Ne lézerezzél, Johnny! Ja, amúgy limit breaket mindig elfelejtem. Jó, hát ez csalás, most egy szerencsétlen szemgolyón, bazd meg, izé főrobbantani ifrittel, ez egy kicsit overkill. Na, kéretlen látogatót eltávolítottuk. The things I do for you, Mid. Sid! Oh, thank goodness you're safe. You shouldn't have any trouble now. Indeed. Well, don't let us keep you. We'll, Vigyétek a darabokat a romokból, vigyétek. All right. Jó. Akkor a gőzgépnek a tetejét is már visszük szépen vissza. A 3 alkatrészből 2 megvan. Ding, ding, ding. Level 31. Nézd meg, ott túrják a dolgot, jó van. Jó kutya vagy, Torgál, még mindig gyere ide, hadd szeretgetlek meg. Ügyes voltál, jó kutya vagy. Na, megyünk haza Mid nénihez. Eszti, köszönöm szépen a 28 hónapot neked. Köszi, köszi. Erre. Van reputációs jutalmam? Oh, I wasn't expecting you back. Szia, Desiree! Here you are. Kaptam egy Come medálot. again. I may have... Milyen medálot kaptam? Többet hílelődök. All for ya. 40%-kal többet gyógyulok. Hello-ka. Azt a hopeless romantic. When it comes to boyish charm, Goops has an indomitable rival in Gal. One is the sweet little babe in eye. A hős szerelmes. Tudjuk, hogy a zöld csillagos coin mire jó? Hát pontosan az a reputáció. Az a hírnévpont. Azokért kapjuk ezeket a jutalmakat itt Gazellánál, Gizellénél, Desirénél. Mid. Hello, Mid. Helena has recovered the material for the helm. Excellent. Another job well done. And just one remaining. Right. Right, the shielding. This one's a bit of a bugger. A bugger? How so? The plating's enough to stop the engines going pop, but those things will still be spitting out enough fire to set the rest of the ship ablaze, which is why you need proper shielding. Ez a külső páncélzatát kell megszerezzük a gőzgépnek. A triple thick layer of tempered steel might do it. Or more of the stuff that the Fallen use, but the helm and the plating are bulky enough as it is. Add any more weight and the whole ship would be at Valami the bottom könnyű of the brine before we even fémpáncélzat kell, azt started. mondja. I need something Amit elbír a light, hajó. but I've racked my brains and I just can't think what would do it. If I were in Alumínium. need of obscure knowledge, I know whose counsel I would seek. Tomes?
Yeah, well, I'd thought of that, obviously. I've got all the details written down here. Can you take this to him? See what he makes of it? El kell vinni az öreg történész bácsihoz a listát, hogy milyen fémet keresünk, aztán ő majd megmondja, hogy hol terem. Valami ilyen. Megmondja, hogy hol lehet beszkárpáncél találni. Na. Jó, akkor irány az öreg. Az öreg Hippokratész, Dionysos. A bácsi. A görög tudós bácsi. This is the way. Még mindig ilyen szép a kilátás a kis bázisunkról, ezt mindig elmondom, de így igaz. Mostan itt megállok eladni a nényénél. Csókolom. Enhancer weapon. Persze folyamatosan kapjuk a jobb fegyvereket. Mire lekraftolok valamit, már van a bótba egy jobb. I'm thankful you got that much. You got out else? Köszönöm, csokolom. Nagyon finom volt a kokuszgolyó. Amúgy, ja, egy jó karbonborítás, szénszálas borítás kell a gőzgépnek. Csak meg kell tudni Hippokratésztől, hogy hol terem. Hippocrates, do you have a moment? Do you have a minute? For you, Clive, always. Well, actually, it's for mid this time. Could you take a look at this? Shielding for a mithril engine. What are these notes around the edges? She has some specific requirements for the materials, and yet remain cool enough on the outside not to set the ship alight, as you can imagine. She's struggling to find anything that meets her needs. Nyilván egyértelmű, olyan külső borítás kell, ami ellenáll a hőnek, de nem túl nehéz, hogy elsüllyessze a hajót. I see. I wondered if you might know of a solution. Perhaps it is not a different material she requires, but a different approach. What do you mean? Consider the lake we have made our home. Its blighted waters eat away far more quickly than fresh water or even brine, at timber and steel alike. And yet, we have made a home here from those very materials nonetheless. We have. But Bardolph must varnish every board twice over to keep it from rotting. And Obelisk complains that without a constant supply of pitch. I see. Ezt most totál nem értem, ha valaki lefordítja, hogy mi a megoldás, akkor megköszönöm. Azt mondta az öreg, hogy nem egy különleges anyag kell, hanem más megoldás, például, ahogy itt a bázisunkat is ráépítettük a vízre, és mégse korhad el, meg süllyed el. Early Gregorian histories speak of a preparation known as moon dew. It is said to be able to resist even the most ferocious flames. Before the dragoons tamed the worms and wyverns of the realm, Be kell kenni valami anyaggal a szélit, és akkor... would daub their castle walls with it in order to guard against dragonfire. So if we could recreate it... It might be applied to some material or other in order to provide the protection Mid requires. As to how best to apply it and to what material, perhaps Bardolph and Obelisk might be of assistance. I shall speak to them and see what wisdom they might have to offer. Igen, hát azt mondja a bácsi, hogy nem valami különleges anyag kell, hanem egy különleges bevonat, ami az anyagot megóvja a hőtől. If you would be so kind as to procure the necessary ingredients, I shall discuss the specifics of how it might be most effectively put to use with our two friends. The knowledge of the past may yet prove useful to we of the modern era. Thank you, Hippocrates. And since you're asking others to help you, perhaps I should too. Jó. Szóval valami különleges bevonatnak az alapanyagait kell megszerezni, mivel lekenjük a gőzgépet, azt nem gyúlik meg. Oh, hello, lányok! Jöttök velem kalandozni? So you need a hand, do you? Így van. Igen. I'll be heading to market for the ingredients we need. The other can assist me in researching how best to prepare the shielding itself. A pitch az a kátrány? Aha. Always.
Lekenjük kátrányal, az jó van, jó? Thank you. I am sure either of these fine young minds would prove indispensable in my research. Most megint választanunk kell majd, hogy ki jön velünk kalandozni, de az öreg olyan perverzül mondta, hogy hát bármelyik fiatal jányt itt hagyhatod nekem, az egyik nekem segít a kutatásba, a másikat vigyed magaddal. Na, választani kell, hogy melyik jányt visszük magunkkal. So, Clive, have you made your decision? Igen, igen. On your little excursion. Jill vagy Tarja? Hát amúgy vihetnénk Tarját, hogy Jillt egy kicsit féltékenyé tegyük, de hát nem, hát kicsimet visszük magammal. Very well. So then, what do we need to find? I have taken the liberty of preparing de hogy kiállították ide mind a kettőt, hogy jól szemügyre vehessem őket. Pepio nuts. Are you sure this list is right? I would have thought the ingredients would be a little more exotic. Though these items may seem mundane, they have potent effects, so much so, in fact, that they were harvested almost to extinction. Now, of course, they can be obtained with ease. Is that so? I've been meaning to visit Northreach anyway. I'll set out now. I will. Until then. Jó van, el kell menjünk a nagybani piacra, Jill-lel beszerezni a... Ó, élvezni fogjuk egymást, Tarja, köszönöm. Te meg élvezd a bácsi társaságát. Jó. Irány a nagybani piac. Oda megyünk, az begyűjtjük a alapanyagokat a nem kátrány bevonathoz. A hőkezeléshez. Szurkot jelent a pitch inkább, nem kátrányt. Aha. Oké. Igen, a szurok logikusabb is. Na, csókolom! And what can I do for you? Hát jöttem én, ilyen alapanyagokért jöttem én, nem tudom, hogy miért jöttem. Várjál, mi a küldetés? Csókolom. De hol van kicsim? Baby! Most bő kell vásároljak? Ja, várjál, ott van. Ott van kicsim. Hello, bocsánat, nem láttalak. How goes the hunt for ingredients? I've only just started. I'm sure everything we need is somewhere amongst all these stalls, though. Why don't we split up and see? All right. How about you look for the pepio nuts and some garlic? I'll find the other things we need. Jó. Pisztáciát meg fokhagymát kell szerezni. Jó bevonat lesz. Amúgy csak kamusztam, nem tudom, hogy azt mondta, a fokhagymát értettem. Jó napot! Hogy van eladó fokhagyma? Garlic, yes, egyet kérek. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Na, és egy kis pekándiót kell még vegyünk. Nem tudom, mi az a pepio nuts, de most pekándió lesz. Vagy pisztácia. Ott a pepio, köszönöm. Pepio nuts, nagyon jó. That's everything. Ez az. Let's see how Jill's getting on. Még vámpírok ellen is védeni fog egyébként pontosan ez a gőzgép. Did you find everything? Yes. I did. Here. Itt vidd a pepio nutsaimat, Jill. Átadom neked a kis mogyoróimat. Garlic and pepio nuts. Perfect. Now all that remains is for Harpocrates to somehow turn all this into what Mid needs to keep her engine cool. Kitalálom, szeretnél beszélgetni valamiről, Jill? Most, hogy megvan minden. But before we head back, would you walk with me a while? Úgy érzem, hogy a játék azért sémákra épül. Tehát, hogy minthogyha sémákra épülne a játék egy picit. Pepio these nuts. Na, azt mondja, sétáljunk egyet. Ez az chat. Figyelem, akció lehetőség. Torgál, lépi le egy picit, létszi. Legyél jó kutya. Thank you for asking me to help you today. It makes a nice change. It does. It's good to get away from all the battle and bloodshed for once.
Na, örül, hogy elvittük shoppingolni. Reminds me of when we were children. Do you remember? Walking down Market Street in Rosalith, taking in the sights and smells. Gyerekkorukra emlékezteti. What with Torgal's antics. Remember how his nose would prick up at the scent of sausages? He'd go racing away and we'd have to go running after him. Emlékeztek még a kis Torgárra, amikor kis kutyus volt? Most arról beszélgetnek, hogy gyerekkorukban is mit huncutkontak a piacon. Wee boy. Is there anything? Bogika kérdezi a chaten, lehet veled ajd beszélni, kérni tanácsot? Bármit is jelentsen ez, Bogi, nem hiszem, hogy jól jársz velem és a tanácsaimmal, de igen, lehet velem, lehet beszélni, igen. You wanted to buy for yourself over here. There was, yes. Well, sort of. Molly in the kitchens told me about a place that sells particularly good pies. Thought you might like to share one with me. I would. Ó, egy pitét akar Jill. A pitéjét szeretné velünk megosztani, Jill azt mondja. Nagyon jó. Big white cobs like the baker back in Rosalith used to make. Hatalmas zsömlék. What do you think? I thought we might get De hát ő mondja ezeket. But then I tried a slice of the butcher's dry cured ham and it was just Nagy zsömléket akar és pitézni. Sorry. It's just you're right. I really do feel like a child again being here with you. Clive. Igen. Is it wrong of me to enjoy this? Nekem is mindig ezt mondják a lányok. A pincében. Ma sem bírtuk. Pedig tök jó voltam eddig. Aj, bocsánat. No, Jill. This is how life should be. Ez egy szép beszélgetés. This is how our lives will be when our work is finally done. Olyan jó neki, hogy élvezik az életet végre. I hope so. Csak erről beszélnek. Thank you, Clive. Na? Pup. Na? Nem, ennél egy fontosabb pillanatra tartogatjuk a nagy smacit. Well, I suppose we better be getting back. A játékban egyetlen egy hatalmas plot hole van, hogy tehát 5 évet ugrottunk az időbe, amit Behind the Rabbit ír, és ezek még mindig csak kerülgetik egymást, hogy nem találtatok 5 év alatt, bazd meg egyszer se, gyakorlatilag 2,5 percet kellene együtt töltenetek, hiszen gyerekkorotok óta nem sült el a pisztoly, tehát gyakorlatilag 60 másodpercre kellene egymásra találjatok, de nem találtok rá időt. I need to give these ingredients to Harpocrates and Talia. I'll see you at the hideaway. Take care. I will. You too. Ez a világ legkeményebb friendzónja, 33 éve tart. Jó, megvannak az alapanyagok, elromantikáztunk kicsit Jill-lel, hogy milyen szép is, amikor végre nem háborúzunk, hanem kötetlenül, mint gyerekkorunkban, csak szórakozunk. Gyere ide, Torgál, jó kutya vagy. Még mindig. Nem tudom befűzni a gazdit, hát mit szólsz ehhez, Torgál? Ilyen ez. Na, megyünk haza, mert megvan a harmadik alapanyag is. Bevonjuk a gőzgépet szurokkal. Na, Bogi, szeretném, ha segítenél majd nekem, ha lesz időd és kedved, beavatni a stream világába. Hát így nem tartok ilyen képzést, így, Bogi. Meg így igazából nincs időm. Tehát ha lesz időm kezdetű mondatokat, sajnos a személyes ismerőseimnél sem tudom
ahogy is mondjam, teljesíteni. De ha kérdésed van, akkor így igyekszem nektek így válaszolgatni, hogyha tudok segíteni, de hogy nem tartok ilyen személyes egy az egyes dolgokat a nézőimmel, sem a stream világáról, sem semmi más egyébről. Tehát sajnos nem tudok 1v1-ezni a nézőimmel. De hogy a legfontosabb tanács, ha streamelni szeretnél, az az, hogy csináld, aztán majd látod. De amúgy meg technikailag tök jó tutoriálok vannak a neten, én is magamtól tanultam, nektek is tökre azt javaslom, mert úgy tanulod meg a legjobban, hogyha magadat képzed. How's work on the shielding progressing, Hippocrates? Well, very well indeed. And thanks in no small part to your kind assistance. I was just explaining to Tarja how we might best go about preparing the moon dew. Now that we have all the ingredients, we may begin. You can count on me. I've mixed more than a few mysterious concoctions in my time. I'm sure you have. Na, készen állnak a szurok készítésre. Work is underway. Apparently, it'll be ready soon. Thank you. All of you. Right then. Jill, would you join me in the infirmary? Many hands make light work and all that. Jó van, a lányok mennek dolgozni a gyengélkedőre. A kezecskéikkel. Mi meg akkor készen vagyunk. Oh, and Clive. Igen? Thank you. It was nice just being with you. Úrjátok már le egymást végre, az Isten áldjon meg. Én is élveztem a társaságodat, kicsim. It appears our work here is almost at an end. Aranyos volt. A shame. When both the shielding and the moon dew are ready, it will merely be a matter of applying the one to the other, followed by a rigorous process of testing and retesting, of course. Perhaps someone ought to warn young Mid of that. Leave it to me. Thank you, Hippocrates. Na. Quest complete. Rácok, befejeztük. Elkészült, túl vagyunk rajta. Mind a 3 alapanyag kész a gőzgéphez. Elmondjuk Midnek, és utána végre folytatódhat a sztori azzal, hogy meglátogatjuk Sidnek a sírját. És elújságoljuk mindenkinek, hogy Kupka halott, mert hogy ugye innen indultunk. Irx, ha válaszolsz, miért törlöd ki? Az én mentális egészségemet akartad megóvni? Csak valaki kérdezte, hogy csak nálad van előbb a hang, mint a kép. Igen. De még mindig, ha nem spamelik a chaten, hogy valami technikai gond van, akkor nálatok van a hiba, srácok. Ezt innen lehet mindig tudni. Ha valami technikai gond van az én oldalamon, azt egyből látni a chatről. Tehát ha nincs, akkor nálatok van a hiba. Sorry to keep you waiting, Mid. Na, Mid. But you'll be pleased to know that work on the shielding is underway. Minden kész. You found something for it? In a manner of speaking, he's supervising the construction and testing of the shielding as we speak. Brilliant. Don't thank me. I'm just the errand boy. Right then. Let's start working out how to bolt all these bits together. To the Black Hammer. Na most még ki akarja találni, hogy szereljük össze az egészet. Sose lesz gőzgépünk. You know, when I got into the smithing game, I thought I'd be making swords and shields, not thermal bleeding didgeridoo-dahs. Displacement stacks. Same difference. Whatever you call it, I ain't putting it together in here. Let's take this outside. Mid, you get all the parts lined up on the deck. I'll take care of the rest. On my way. Oh, and bring me the biggest salmon you can find. Oké. Megyünk kalapálni kintre. Itt nem férünk el, itt nem tudjuk bent összerakni.
Ha? Mutasd. Hol a gőzgép? Mondjuk a hajót is meg kéne építeni hozzá, nem? Vagy az már megvan? Ja, ez az. Aha. Nagyon szép. Szép. It's finished. It's finally finished. Ezen dolgoztunk eddig. Thank fuck for that. I'll be feeling my hammer arm for weeks. Thank you, Clive, Blackthorn, everyone. That's one down and just 3 more to go. Tessék! I'm sorry. Oh, didn't I tell you? The Enterprise has 4 mithril engines, and we'll be needing a displacement stack for each. Azt mondja, elfelejtett szólni, hogy ebből kell még 3. Mert a hajón összesen 4 ilyen kell. You don't mean... Don't worry. Now they've got a finished one to work off. My gang in Canva can build the rest. Mindegy, most már az ő csapata megoldja a többit, így, hogy egy készen van. Right, I'm off to get a sling for this elbow. Any other work comes in, keep it to yourselves, eh? Mr. Nobody köszi a csírt. Jó. Na most már elmehetünk apád sírjához, Mid? Remélem. What's the matter? Na mi a baj? Nothing. Just daydreaming. Álmodozik. Na mondjad, mi nyomja a lelked. Thinking about the Enterprise sailing off over the horizon to shores unknown. Searching for a land untouched by the blight. Just like me and my dad planned. So if the worst came to the worst and every scrap of soil in the Twins turned black, we might still have a chance. Igen, hát ez volt életének nagy álma, hogy ezt a hajót megépítse, és elhajózzon ismeretlen földekre, ahol talán nincs a fertőzés. És ez volt a közös álmuk a faterral. That's what she was meant to be. You see, one last chance just in case we needed it. But now she's so close to being finished, I've realized I don't want it to be that. I don't want it to be just a lifeboat for us to cling to if things get desperate. I want people to sail aboard her by choice, not from the lack of it. Igen, tehát eredetileg ezt egy ilyen mentőhajónak tervezték, hogyha mindent elborít a fertőzés, akkor el tudjanak menekülni, de most már Mid úgy van vele, hogy nem ilyen célra akarja használni, nem egy utolsó mencsvárként akarja használni a hajót. In a world where we're not just trying to survive, but where we can actually live. I'm working on that. And I'll do everything I can to get you what you want. Don't you always? All right. My mind's made up. As soon as the Enterprise is fit to sail, I'm putting her under your command. Sod our plans, I'm trusting in yours. Úgyhogy a hajót nekünk adja, és a lázadás céljait fogja szolgálni a hajó. Ez az! Are you sure about this? Something tells me it's what my dad would have A wanted. fater is ezt akarta volna. You were gonna visit his grave, weren't you? I was. And you can come too now that your little project is finished. Right. There's just one thing I need to finish up first. Won't be a mo. All right. I'll let Otto know you're coming. Aye, aye, Captain. Oké. Na megbeszéltük, hogy az Enterprise űrhajó, mármint hogy gőzhajó, az a lázadás szolgálatába áll a mi parancsnokságunk alatt. Most pedig itt az idő. Most már ellátogathatunk Sidnak a sírjához, hogy leroljuk tiszteletünket és elmeséljük neki, bárhol is legyen, hogy legyőztük Kupkát és megbosszultuk a lázadóknak a kiirtását és az első bunkerünk elpusztítását. Srácok! Innen fogjuk folytatni tovább, az ebédszünet után. Most végre megint fel fog pörögni a sztori remélhetőleg. Meine Damen und Herren,
kedves pingvinek, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Mindenkinek jó étvágyat, menjetek, szusszanjatok egyet. Nem tudom, hogy mikor jövök vissza pontosan, tudjátok, ez általában változik. 1 óra, 1,5, 2, legkésőbb 2:30-kor kezdünk, de azért számíthattok rá, megpróbálok korábban jönni. Úgyhogy szerintem az ilyen 2 óra az talán reálisabb, de tartsátok megnyitva a streamet, avagy kapcsoljátok be a Discord értesítéseket, mert hogy jelezni fogom, hogyha indul újra. Köszönöm szépen mindenkinek, hogy itt voltatok. Délután folytatjuk tovább. Jó étvágyat, és köszi még egyszer mindenkinek. Szevasztok, srácok! Pa-pa!